Épp 100 éve az Est-újság mozgófilmes melléklettel kezdte gyarapítani profilját. 1918 őszétől a következő év tavaszáig minden héten a lapban megjelenő cikkekhez készítettek mozgóképes híranyagot. Ezt a sorozatot váltotta fel 19 tavaszán a Vörös Riport film, amely már a Tanácsköztársaság híradója volt, és amely annak bukásáig tartott. A híradók kameranegatívját és kópiáit a Tanácsköztársaság leverése után a rendőrség elkobozta és bűnjelként őrizte. Így maradt fenn hiánytalanul csaknem egy évnyi filmkrónika, amelyet most a Magyar Nemzeti Filmarchívum digitalizál, hogy legérdekesebb riportjai alapján hétről hétre megmutathassa, hogyan éltek a magyarok 100 évvel ezelőtt. ...1919. január 29-én a főváros méltóságteljes díszszertartással búcsúzott a 2 nappal korábban elhunyt költőtől. Ady Endre testét a Nemzeti Múzeum előcsarnokában ravatalozták fel, ahol a közvetlen hozzátartozók mellett vezető politikusok, közéleti személyiségek, alkotótársak, barátok rótták le tiszteletüket. A gyász miatt a középiskolákban tanítási szünetet rendeltek el, így több osztálynyi diák is részt vehetett az eseményen. Az Operaház énekkarának gyászdalai és a református lelkészi búcsúztatót követően Babics Mihály, Móricz Zsigmond, Kunfi Zsigmond és Jászi Oszkár mondott beszédet. Majd ezt követően a holttestet és a koszorúk tömegét szállító gyászhintó ezrek kíséretében indult el a Kerepesi temető felé. Ugyanezen a napon, január 29-e délelőttjén a hadseregtől leszerelt altisztek szabad szervezete gyűlést tartott a Vigadó nagytermében, ahol memorandumba foglalták követeléseiket. Az egykori katonák végkielégítést, polgári ruhát, ingyen építési telket és az iparosok számára felszerelést követeltek a kormánytól. A Vigadóból 4000-en indultak a Lánchídon át a várba, menetükhöz hadiözvegyek és hadirokkantak küldöttei is csatlakoztak. Követeléseiket személyesen nyújtották át a nemrégiben megválasztott új hadügyminiszternek, Böhm Vilmosnak. ...1918. novemberében szélsőjobboldali politikusok megalakították az Ébredő Magyarok Egyesületét, melynek célja a zsidók és a szocialisták ellen irányuló fegyveres szervezet létrehozása volt. 1919. január 19-i gyűlésük szétoszlatását követően egy héttel később, vasárnapra újabb gyűlést hívtak össze a Trefort-kerti gólyavárba. A 26. eseményre a várható rendbontás miatt kivonult a rendőrség, a készenléti népőrség, a tengerész nemzetőrség és a katonaság is. A szociáldemokraták és a kommunisták ugyanis bejelentették, hogy mindent megtesznek azért, hogy megakadályozzák a gyűlést.
Ez sikerült is nekik, és olyan tömegek jöttek el a rendezvényre, hogy az ébredő magyarok látva a túlerőt, jobbnak látták elmenekülni a helyszínről. A kommunisták viszont kihasználták az alkalmat, és rögtönzött gyűlést tartottak, majd tüntető felvonulásra indultak a Vörös Újság Visegrádi utcai szerkesztősége elé. ...1919. januárjában és februárjában addig soha nem látott módon felpezsdült a téli sportélet a budai hegyekben. A fogaskerekű vasút tömött kocsikkal szállította a kirándulókat és a sportolni vágyókat szánkóikkal és síléceikkel a Svábhegyre. Ekkor már a Tátrát cseh és szlovák katonák szállták meg, így a legelőkelőbb társaságok is főként a Budapest környéki hegyoldalakat keresték fel. Különösen a síelés volt ekkoriban igen népszerű, de sokan érkeztek szánkóval, vagy ahogy akkoriban nevezték, ródlival a normafához. A hétvégi szórakozáson túl a komolyabb sportélet is ekkor kezdett kibontakozni a meredek hegyoldalban, ahol síugró sáncot is építettek és versenyeket is rendeztek. Egyik ilyen volt a február elején megtartott országos síverseny is, amelyet a Magyar Jogászsport Egyesület rendezett a Normafánál. A szánkózók vidám csoportjai egymást érték a kanyargós Normafa úton, melyet pár év múlva a világ egyik legszebb és legtökéletesebb ródli pályájaként emlegettek. A januári hétvégéken megtelt a nagyszálló előtti lejtő és az Istenhegyi út is. A téli sportok népszerűségére jellemző, hogy a fővárosiak a Svábhegy lankái mellett hamarosan birtokba vették a Hűvösvölgyet és a Zugligetet is, ahol szánkózók és síelők ezreit lehetett megtalálni egy-egy hétvégi napon.
A károlyi forradalmat követően a sajtószabadság nevében gombamód keletkeztek az újabb és újabb hetilapok. Forradalmiak és ellenforradalmiak, értékesek és értéktelenek egyaránt. A sajtótermékek előállítói papírszükségletüket az 1918 márciusa óta érvényben levő és a novembertől szigorított papírrendelet áthágása árán szerezhették csak be. A fokozódó papírhiány és papíruzsora miatt megtiltották az új lapok indítását, a meglévőknek pedig korlátozták a papír felhasználás mértékét. Ez aztán a terjedelemben, oldalméretben, illetve a lapszámban mutatkozott meg. Ennek ellenére mégis virágzott a lapkiadási kedv, és soha nem látott mértékben jelentek meg a frissen alapított újabb és újabb sajtótermékek.